Jenei András, az éjtükrös szelence. A hangos könyvet kiadja a Helma kiadó. Cím: 8630 Balatonboglár, Szabadság utca 75. Telefonszám +36 30-as 499 34 77. E-mail cím: info@helma.hu. Webcím: www.helma.hu. A kiadásért felel a Helma kiadó ügyvezetője, Dvariecki Bálint. Kiadás dátuma 2023. Figyelmeztetés! A hangos könyv 18 éven aluliaknak nem ajánlott. ISBN 978 963 639 156 0. Látomások. A kora nyár úgy hozta magával a meleget, hogy azt sokan nehezen viselték. A fák már kibontották rügyeiket, a madarak túl voltak a fészekrakáson, és a tavasz végét szinte égette a sűrűn beépített hegyre és a Budára rányomuló meleg. A Szabadsághegyen évtizedek óta működő iskolaszanatórium lakói viszont boldogan vették birtokukba a gondosan rendezett kertet. Végre nem csak az egykori villa épületében működő osztályban telhettek a gyógyulással múló napok, hanem a tiszta levegőjű parkban is. A légúti, asztmás kórképek rendezetté és uralhatóvá váltak a megfelelő klíma alatt. Itt minden ideális volt azoknak, akik a szmogos városban szinte naponta kénytelenek voltak a légzés elégtelenségüket szprével kezelni. Amíg a nyár elő hozta a virágpolleneket, a nehezebb légnyomás miatt visszatérő fulladásokat, itt fent, amellett, hogy gyógyszerekkel és kezelésekkel karban tartható volt sok betegség, a gyerekek tanulhattak is. A Béla Király úti telepen több osztály is működött. A legszembetűnőbb épület mégis a bejárati kapuval szemben álló egykori kiskastély volt. A 8-as méltóság teljesen nézett le a hegyoldalról a Rózsadombra és a mögötte emelkedő 3-as határhegyre. A kép olyan volt, mintha egy zöld szőnyegre kiborult volna egy doboz kockacukor. A szétszórt épületek és a közöttük húzódó utak vonalai úgy hálózták be a mélységet, mint a harmatos pókháló az őt körülvevő fenyőágakat. A fákkal és bokrokkal körülvett területen sárgálló villa fehér ablakaival, az egykori főbejáratát támasztó teraszával, amelynek oldalán kicsiny, kőoszlopos korlát futott körbe, ásítozva engedte ki magából a gyerekeket. Azok pedig elfelejtve, hogy betegként érkeztek ide, átugrották a lépcsősort, és mire az ápolónő jelezte volna, hogy óvatosan játszanak a kertben, hogy lehetőleg ne menjenek a másik épületekben pihenő többi beteg vagy a nővérszállókon alvók közelébe, már kiáltozva pótolták be a nemrég befejeződött csendes pihenő néma óráit. Senkit sem érdekelt, hogy ne nagyon másszon fára, hogy ne menjen fel a lépcsősen kialakított dombot védő kőfalra, csak tette azt, amit jónak vélt. Nem sokáig tudnak ma kint játszani, mondta a fehér ruhás, hosszú hajú nővér a kollégájának, majd felnézett az égre. A nyugatról érkező szürke zivatarfelhők alig fél óra alatt elborították az addig kéklő eget, besötétítve azt. A levegő nehezebb lett. Az ősöreg fák ágai először csak enyhén, majd egyre vadabbul mozdultak meg a léghullámok alakulásával. A fenyők susogni kezdtek. A puszpángok rábólintottak a kőrisekre, a nyírfák fehér törzseikkel alig bírták az égi háborút. Az egyiknek csak ennyi kellett, hogy nekifeküdjön egy másiknak, és ahogy szorosan rátapadt öregebb testvérére, a szél hatására úgy nyikorgott, mint egy ódon falépcső. Ha a roham csendesült, a fa megpróbálta visszanyerni addigi helyzetét, és felsírt a némaságban.
Gyertek be, mindjárt szakad az eső! Kiáltott a rácsos szerkezetű ablakok előtt álló nővér, és összehúzta magán kötött kardigánját, amit a lehűlő levegő miatt vett fel. Befelé! Csatlakozott hozzá egy-két idősebb gyerek is, majd maguk is beléptek az ebédlőbe. Laci az emeleti betegszobából nézte, ahogy esik az eső. A 8 ágyat magába fogadó helységből 2 ablak, melyek oldalában meglapultak az egykori épület eredetileg használt fapalettái is, bambult a budai mélységbe. A fekhelyek szomszédságában éjjeli szekrények ácsorogtak. Nem mondhatni, hogy a szoba túl lett volna bútorozva. A nagy belmagasságú teremfalain 1,5 méterig fehér csempefény lett, a padlót pedig bordó és tört fehér mozaik borította. A 2 ablak közötti teret elfoglalta egy ősöreg öntött vasradiátor, s mindennek egyfajta hangulatot adott a lecsapott sarok ferdesége. A fiú nem érezte túl jól magát, ezért inkább nem csatlakozott a többiekhez. Ha egyedül maradhatott egy-egy gyengébb, fulladásos roham alatt, az hamarabb elmúlt. A 11. kerület egyik forgalmas utcájából hozták fel a szülei ide, hogy a körzeti orvos által ajánlott Monoki főorvos megtalálja számára azt a gyógyszert, amivel könnyebben átvészelheti az allergiájából származó fulladásokat. Sok dolog bántotta a szervezetét, de ha otthon stressz érte, vagy hirtelen jött egy ködös, esős idő, a levegőhiány úgy tört rá, mintha zacskóba dugták volna a fejét. Ami pedig az idegeskedést illette, abból jutott elég a 12 éves fiúnak. Szülei között állandónak bizonyultak a veszekedések, amit apja alkoholizmusa okozott, s ha megpróbált közéjük állni, nem csak hogy kapott ő is, de utána mindig rosszul is lett. Ilyenkor persze az apja sajnálkozva kért bocsánatot tőle, de ő és az anyja is tudta, hogy a sajnálkozás nem hosszú életű. Mire az anyja könnyes szemmel és remegő kézzel nyomta Laci kezébe a rohamot megszüntető sprét, az apa becsapva az ajtót elrohant otthonról. Az otthoni háttér miatt a tanulmányi eredményei sem voltak jók. Igyekezett ő, de az állandó pótlás sem volt egyszerű. A tavalyi iskolaévet idén ismételni kellett. Laci érezte, hogy le kell ülnie a fehérre festett ágyára. A hagyományos kórházi párnán 2 lila csík futott végig, a vonalban jól olvasható volt az EU betű páros is. A tüdeje sípolt. Kezeivel megfeszítve izmait, rátámaszkodva a sárga-fekete kockás plédre várta, hogy hasson a nemrég befújt szer. Mindjárt jobb lesz. Kitartás! Hass már, te átkozott! Kint a szürkeség beterítette a hegyoldalt. A rózsadomb zöldje tompább lett, a szaporán fehérlő kockák, a luxusvillák és a gazdag negyedben helyet kapó külföldi képviseletek rezidenciái ugyanúgy elvesztették fényüket, mint az egész világ. Még a magasból az égre törő piros-fehér adótorony színe is elhalványultak, ahogy átszúrta a gomoly felhőket. A szél már abba maradt, csak egy-egy alkalommal libbentette meg a vizet nyelő ágakat és leveleket. Az eső, ahol tudott, tócsákat alkotott. Az osztály körül ugyan fel volt szórva a tér apró murvával, de a nem mai környezet, a naponta a földet taposó sok láb okán gödrök tucatjaiban állt meg a víz. Ezekben aztán a sok puttyogó hangot adó csepp számtalan karikát alkotott, melyek addig gyűrűztek, amíg vagy egy testvérükben vesztek el, vagy annyira kitágultak, hogy a tócsa szélén kilapultak. Még levegőt. Csak egy kicsit. Na, talán most. Vajon fújjak még egyet? A rövid barna hajú fiú arca már kissé elszürkült. Pont olyanná vált, mint az ég odakint. Laci résnyire nyitotta a vékony függönyös, magas üvegtáblát, és nyírkos kezével megragadta a rácsot, ami védelmet nyújtott a gyerekeknek a kizuhanástól. Ahogy megfogta a fémet, ami szintén vizes volt, a hideg megnyugtatta. Szemével olyan pontot keresett, ami ráfókuszálva segít elvonni a figyelmét a fulladásról. Tekintete átfutott mindenen, és az épület falán lefelé tartó ereszcsatorna félbeszakadt végén állapodott meg. A valaha a földig érő cső alsó részét valószínűleg megette a rozsda, aztán azért, nehogy leessen, elvitték a karbantartók. Vissza már nem került, így a belőle ömlő víz mélyedést alakított ki a lábazatot körülvevő betonjárdán.
Nem fújok be még egyet. Mindjárt jobb lesz. Kifúj. Fúj. Laci tekintete kissé elhomályosult. Lehelletét úgy kezdte látni, mint télen a mínuszfokokban. És ekkor vette észre a fal tövében a kicsavart végtagokkal fekvő hullát. A tetemen szétázott reformkori ruhafény lett, és pont úgy nem illett ebbe a korszakba, mint ahogy maga a mozdulatlan test sem a valóságba. Egyik karja maga alá csavarodott, a másik kitekeredve és csupa véresen tűnt el a feje alatt. A feje! A hulla arca nem látszott a vértől és sártól mocskos csapzott hajától. A test élettelenül feküdt a betonon, mégis, mintha egy pillanatra megmozdulni látszott volna. Ez nem létezik. Ez... Laci szemei kitágultak. A levegő még ritkább és még hidegebb lett, és érezte, hogy a pulzusai szaporábbá válik. Keze már annyira szorította a rácsot, hogy ujjai kifehéredtek. Az ablakon becsapó eső és a saját izzadtsága átáztatta az itt kapott vászoningét. Nem! Kiáltotta el magát, de ez inkább volt egy mélyről feltörő és sípoló hörgés, mint valódi kiáltás. A következő pillanatban a lentfekvő férfi megmoccant, és 4 kézlábra emelkedett. Remegő kezével félretolta a csuromvizes haját. A mellény zsebéből, ami egy sötét felöltő alatt feszült, előhúzott egy lapos üveget, és foggal leharapva a dugót azt kiköpte, és ivott. Aztán eldobta a kiürült üveget, majd felnézett az emeleti ablakra, ahonnan a rémült fiú őt figyelte. Mindkettő. Hörögte a véres fejlentről, majd szörcsögve felnevetett. Nem, ez nem lehet! Nyögte Laci, majd remegve eltolta magát az ablaktól, és előkotorta a gyógyszeres szprét. Megfeszítette felső testét, beletolta a pipatölcsért a szájába, és fújt. Még egyet. Nincs ott semmi. Lehunyta a szemét, és megpróbálta normalizálni légzését. Igyekezett lassan kifújni a levegőt, majd amikor már sikerült, tudta, hogy hat a szer, de a szemét még nem merte kinyitni. Nincs ott, csak a roham. Semmi. Megszűnt a fulladás. Várt még néhány másodpercet, majd először a fél szemét, aztán a másikat is kinyitotta. A szürke esőfelhők nem ritkultak. A hatalmas cseppek egyre szaporábban érték el a földet, a pirosra festett és megkopott padokat, és a félig ép csatornából egyre vadabbul folyt a víz a betonra. De ott, ahol az előbb egy ember, egy halott nézett fel, ahol a sok vér volt, most csak egy jókora rozsdafolt égtelenkedett. Nem vörösen, csak halvány barnán viselte a mélyedésben az égi áldást. Nándor csak elmosolyodott, amikor nyugtázta, hogy az emeleti közönyzuhanyzóból elfogytak a többiek. Nem lakták sokan a fenti betegszobákat, néha mégis több mint fél órát kellett várni, hogy bejusson az ember. A fürdő majdnem leghátul volt, a folyósó bal oldalán. Utána már csak a fenti nővérszoba kapott helyet, meg a vele szemben lévő személyzeti mellékhelység és az orvosi szoba. Ez utóbbiban a fiatal és magas, hosszú hajú Stebner doktornő rendezkedhetett be. Ők ketten tették ki a főorvossal az osztály doktori ellátását. Az épület emeletén a középen futó folyósó előrefelé 2-2 kortermet választott el. Mindegyikben más-más korosztályú gyerekek pihenhettek, de sosem volt olyan, hogy mind tele lett volna. A szint elején volt még a WC, egy kisebb szoba és a földszintre vezető kőcsiga lépcső, az eredeti kovácsolt vas korlátjával. Meg egy bezárt üvegajtó, ami egy kicsiny teraszra engedett kijárást. Már akkor, ha nem lett volna lezárva, s a biztos lezárás céljából még egy asztal is elé volt tolva. A lépcső felé és onnan érkezők annyira megszokták már, hogy ott is bútor van, hogy nem is foglalkoztak a kicsi terasszal. A fürdőszobában csak Laci állt a 2 zuhany egyike alatt, a másik oldalon meg Nándor ült a kórházi ülőskádban. Mindketten meleg vizet engedtek magukra.
A fehér-bordó mozaikból kirakott zuhanytálcában tocsogott a víz, és a felszálló gőz párával homályosította el a szemben lévő mosdók feletti tükröket. Nem szóltam Zsuzsa néninek, hogy rosszul voltál. Harsogta át a tuszuhatagát Nándor a kádból, és beletúrt rövid, szőkés-barna hajába. Kösz, de mégis megtudták. Felelt Laci, és magára kent egy adag habot a szappanjából. Megint nem engednek el kimenőre a hétvégén. Hát ez gáz, de nyugi, én is itt maradok. A tesómék elutaznak szombaton, így itt leszek. Mindketten tudták, hogy a hétvégi kimenők egyfajta szabadságot jelentettek azoknak, akiket a betegségük a hétköznapokban idekötött. Így nem volt az az érzése a gyerekeknek, hogy kiszakítják őket a családi körből. Ezeken a hétvégéken szinte kiürült az épület. Csak azok maradtak, akik nem voltak jól, vagy mint Nándi is nem tudtak hová menni. Vagy a messze lévő otthon miatt, vagy a család elfoglaltsága miatt. Nándor ősszel érkezett a szanatóriumba. Neki nem asztmás problémái voltak, hanem olyan gyerekkori cukorbetegsége, amit otthon nem tudtak megfelelően karbantartani. A serdülőkorú fiú gyakori rosszul létei során, mivel a vércukra felszökött vagy leesett, annyiszor került mentővel már kórházba, hogy az iskolai hiányzásai azzal fenyegették, évet kell ismételnie. Ezt senki nem akarta. Sem a család, akik mindent elkövettek, hogy betartsák a diétát, jól és pontosan adagolják a napi többszöri inzulininjekciót, és óvták minden betegségtől, mert hogy azok is felborították a szintjeit, sem a diabetológus szakorvosok Veszprémben, ahová tartozott. Így az a megoldás született, hogy miközben megfigyelik, rendezik az eredményeit, itt iskolába is járhat. Kényelmetlen volt ez Nándornak, hiszen a szüleitől majdnem 100 kilométer választotta el, de ezt enyhítette a testvére közelsége, aki Budaörsön lakott. Oda minden hétvégén kiszabadulhatott, s ilyenkor mégis otthon érezhette magát. Már akkor, ha ment, nem úgy, mint most. Most nem is bánom, hogy maradok. Folytatta a társalgást, és élvezte, hogy a kádban már majdnem peremig áll a habos víz. Miért? Az utazás még csak hagyján, de a rokonok, akikhez a nővéremék mennek, nem kedvelem őket. Nem is leszünk itt sokan vasárnap estig. Ha jól tudom, az emeleten csak 3-an maradunk. Igen, mondta a Geri, hogy ő is itt marad. A fiú miközben elzárta a meleg csapot, belebámult a testét körülfogó vízbe. Amúgy bírom őt is. Lehet, hogy vak, de jó fej, és tökre önálló. Szerintem szombatra egy szobába raknak mindhármunkat. A fiú bőrét befette a pára, a gőz, és érezte, hogy bizsergés fut végig rajta. Homlokán apró verejtékcseppek futottak le, majd belehullva a kádba apró karikákat rajzoltak, melyek nekiütődve a peremnek elvesztek a hullámzó felszínen. Keze enyhén megremegett, majd amikor megtörölte vizes arcát, megborzongott. A reszketéstől mozdulatai bizonytalanná váltak, teste elgyengült. Mintha menne le a cukrom. Ki kellene szállni. Enni kellene. A zubogás hangja, Laci ritkán megeresztett fütyürészése és megmegejtett szavai eltompultak. Nándor mozgása lelassult, szeme elé néha bevillant egy-egy fénypont. Éhségérzés tört rá, és tudta, hogy ha nem jut ki hamarosan innen, ha nem kaphat be az éjjeli szekrényéből néhány szőlőcukrot, baj lehet. Korábban a hasonló esetekben, ahogy megérkeztek az első tünetek, rámutatva leesett vércukrára, már rutinosan kapta be az édességet, és azonnal ivott rá, hogy rendeződjön a probléma. S az ilyenkor néhány perc alatt be is következett. Ám most nem volt a zsebében ennivaló, de még a közelben sem. Az pedig, hogy megmozduljon, amit az agya egy része akart, másrészt bénultan letiltott. Lehetetlennek tűnt. Baj van. Szólni kellene Lacinak. Hozzon. Szóljon. Cukor. A víz, aminek a tetején ott úszkáltak a happamacsok, gyűrűzésnek indult. Először csak épphogy, majd annyira mozgásba lendültek a fehér és szivárvány színű gömbök, hogy Nándor szédülni kezdett a látványtól.
Keze elengedte a kád szélét, amibe addig azért kapaszkodott, hogy kiszálljon. Végtagjai most tehetetlenül belecsapódtak a vízbe. Úgy tűnt, a kád lefolyója magába akarja szippantani, le a fekete mélységbe. A víz tölcsért formálva magával húzta a lábait. Eleinte csak bokáig, majd már a lábszárait, a térdét és a derekát is. Mi ez? Mi történik? Mi az ott alul? Cukor. Ki kell jutni. A fekete örvény szélvihart kavart a fürdőben. Letépte a falakról a csempéket, majd a tükröket is, melyek hangosan zuhanva a kockáskőre darabokra törtek. Csörömpölés, dübörgés és sikítás zaja hatolt Nándi füleibe. A barátja eltűnt, a csapok kirobbantak a falból, a plafontól a padlóig minden irányba záporoztak a fehér csempék. A víz sugárban tört fel a csövekből, az ablak és az ajtó is kivágódott, a víz ellepett mindent. Nándi alól eltűnt a kád, csak a semmi vibrált, és még lejjebb koszos konyhakőképe kezdett formát ölteni. Azon mindenféle törött tányérdarabok vagy a csempék hevertek, és egy nő fekvő alakja. Mellette pedig egy csecsemő teste, aki pont olyan mozdulatlanul feküdt, mint maga az asszony. Mi ez? Ki ez a gyerek? Anya! Áááá! A nő lassan megfordult, és ahogy Nándor meglátta az arcát, halálra rémült. Az arca élettelen, lila, a szemei! A nő szemei kidülledtek, elfeketedett nyelvét kinyújtotta, és sziszegve megszólalt. Mindkettőnket megölt, őt is, pedig ő semmiről nem tehetett. Nem az övé. Ezt kimondva magához húzta a csecsemőt, és esdeklőn nézte Nándort, akivel már az egész világ forgott. A szélvihar felemelte mindhármukat, s ahogy ott pörögtek a konyhabútorokkal, a törött edénydarabokkal, vagy a csempékkel és a fürdőberendezésével, a nő kérlelve suttogott tovább. Keresd meg! Engedj el! Mindkettőnket! Kettőnket! A forgás hol gyorsult, hol lassult, s a fiú hirtelen meglátott egy férfi arcot, majd egy dörrenés kíséretében a képet szétrobbantotta egy hatalmas villám. Laci keze csattant Nándi arcán. Egyik kezével a hajánál fogva húzta ki barátját a vízből, a másikkal még egyszer arcon vágta. Hallod? Szedd össze magad! Valaki! Segítség! Nándor rosszul lett! Mi történt? Szaladt be egy rövid, barna hajú, középkorú nővér a fürdőbe. Szerintem Nándi elájult. Felelte vizesen és a szappantól fényesen, meztelenül Laci, akit cseppet sem zavart, hogy látják ruha nélkül. Mire még egy idősebb fiú is berobogott, hogy ketten kisegítsék az elájult fiút a fürdőszobából és az ágyába rakják, Nándor már nem csak magához tért, de jobban is lett. Nem emlékezett, hogy miképp esett le a cukra, csak pillanatok maradtak meg a történtekből. A meleg, a gőz, majd az ismerős érzés, hogy zuhan a cukra. De az, amit látott, élesen kirajzolódott előtte. Mi volt ez? Ki volt a nő? A gyerek? És ki a gyilkos? Az ápolónő azonnal belediktált 2 pohár cukros vizet, egy tányéron csokis kekszet hozott, és meghagyta, hogy mindet egye meg. Itt van még ez a pohár te is. Megetted a vacsorád? Kérdezte, és már megnyugodva ült le az ágya szélére. Igen, de biztos kevés volt. Felelte a fiú, majd kiitta a pohár tejet. Végigfutott az agyán, hogy elmeséli a rosszul léte alatti képeket, a képzelgéseit. Valóban csak képzelgések voltak. De nem akart a nővértől újabb felesleges és sehová nem vezető kérdéseket kapni, így hallgatott. Nem szóltál, hogy éhes vagy még? Nem voltam. Máskor elégnek bizonyult a kaja. Felelte zavartan,
és letette az éjjeli szekrényére a kiürített tányért. Hát, jól ránk ijesztettél. A doktornő nem sokára rád néz, de azt hiszem már rendben leszel. Ugye? Igen, elnézést. Ugyan, örülök, hogy nagyobb baj nem lett. Jó, hogy Laci ott volt. Ha nem ránt ki a kádból, bele is fulladhattál volna. Rázta meg a fejét Zsuzsa néni, és betakarta a fiút. Abba a kádba aligha, ott még ülni is alig van hely. Mormolta Nándi mellett Laci, aki eddigre már szintén betakarózott a saját paplanjával. Hát persze, de jó, hogy észnél voltál. A nővér egy erőltetett mosollyal felállt. Résnyire nyitva hagyom az ajtót. Ha baj van, szóljatok. Köszönjük, már nem lesz. Jó ét! Felelte Nándi, és kezével tisztelgést imitált. Értem én, hogy jó barátok vagytok, de együttérzésből nem kellene mindkettőtöknek rosszul lennetek. Zsuzsa nővér kiment a szobából. A villanyt lekapcsolta, és hallani lehetett, ahogy távolodó léptei elhalkulnak, majd megszűnnek. Nándor lassan felült az ágyon, és odafordult barátjához, aki nem ült fel, csak feltámaszkodott a könyökére. Elmosolyogta magát, és megrázta a fejét. Tudod, hogy igaza van? Köszönöm, hogy kihúztál, s ha hiszed, ha nem, én nem akartam rosszul lenni. Felelt a szőkéshajú fiú, majd a majdnem sötét szobában kinézett az ablakon. Az éjszakai kép odakint az erős tavaszi szélnek köszönhetően tiszta és éles volt. A sötét budai világ, a rózsadombi látvány ilyenkor még szemkápráztatóbbá vált azoknak, kiknek volt szerencséjük gyönyörködni benne. A nappal színes táj most megtelt tarka fényekkel. A villák, a házak és az utcák lámpái kígyóként kergetve egymást olyan figurát rajzoltak a végtelen feketeségbe, mintha többszínű karácsonyfadíszek világlottak volna fel. A szemben lévő hegyre emelt tévétorony piros és fehér fényei úgy pontoztak vonalakat az ég felé, melyen ezernyi csillag és hold sárgált, mintha egy űrhajó várta volna ott a kilövés pillanatát. Amióta itt vagyok, azóta csodálom a kilátást. Szólalt meg némi hallgatás után Nándor, és kissé elhúzta az ablakon a függönyt. Nekem is tetszik. Nappal se kutya, de ilyenkor olyan, mint egy éjtükrös szelence. Hogy micsoda? Mosolyodott el Nándi. Hát, egy olyan ékszerdoboz, ami tele van égköves cuccokkal. Arany, ezüst nyakláncok, kitűzők, gyűrűk, és az egész dobozka be van borítva belülről fekete bársonnyal. Csak a fedőlapjában van egy tükör, így alul-felül csillog. Értelek, mint ami itt kint van. Igen, s mondjuk a tetejébe fel van lógatva egy rubint és gyémánt függős lánc. Fel van lógatva, mi? Kacagott fel Nándor, s kezet nyújtott mosolygó barátjának. Köszönöm, hogy kihúztál egyébként. Nincs mit. Csapott bele a felajánlott tenyérbe a másik. Na, tegyük el magunkat holnapra, van mit kipihennünk. Igazad van, jó ét. Nándor az ellentétes oldalára fordulva lehúnyta szemeit. A doktornő nem jött be, amikor megérkezett. Megállt a korterem ajtajában, majd hallani lehetett, ahogy beszélget a nővérrel. A halk duruzsolásból csak annyit tudott kivenni a két fiú, akik még mindig nem tudtak elaludni, hogy Zsuzsa nővérnek vércukorszintet kell néznie éjjel, másnap pedig egy sorozatot csinálnia. De a napi történések segítettek, hogy megérkezzen az álom.